Tél 1944 végén kegyetlenül hideg volt Budapesten. A Duna felett jegeszél fújt, az utcákon törmelék és üvegcserepek csikorogtak a bakancsok alatt, és a város fölött folyamatosan hallatszott a távoli ágyúk tompa dübörgése. Az emberek azonban ekkor még nem sejtették, hogy a következő hetekben Budapest a második világháború egyik legpusztítóbb városi csataterévé válik. Egy olyan ostrom kezdődött, amely nem csak a hadseregeket, hanem egy egész várost, annak lakóit, újjáit és történelmét is lámba borította. 1944 őszére a háború már egyértelműen Németország ellen fordult. A keleti fronton a vörös hadsereg folyamatosan nyomult előre, városról városra szorítva vissza a német és velük szövetséges erőket. Magyarország, amely addig a tengelyhatalmak oldalán harcolt, egyre inkább a frontvonalba került. Budapest stratégiai jelentősége óriási volt, közlekedési csomópont, ipari központ és politikai szimbólum egyben. Aki birtokolta a várost, az uralta a térséget. A magyar politikai vezetésekkor már próbál kiutat keresni a háborúból. 1944. októberében Horthy Miklós kormányzó kísérletet tett arra, hogy fegyverszünetet kössön a szovjetekkel. A terv azonban kudarcba fulladt. A németek gyorsan reagáltak, és hatalomra segítették a nyilas mozgalmat. A városban új korszak kezdődött. Terror, bizonytalanság és egyre közeledő front. Ahogy a vörös hadsereg közeledett, Budapest lakói egyre gyakrabban hallották a távoli robbanásokat. A rádió még győzelmekről beszélt, de a valóság az utcákon már egészen más volt. Egyre több sebesült katona érkezett, menekültek özönlöttek kelet felől, és az emberek hosszú sorokban álltak élelemért. A város légköre feszült volt, mintha mindenki érezte volna, hogy valami elkerülhetetlen közeledik. 1944. decemberének végén aztán megkezdődött az ostrom. A szovjet csapatok körbezárták Budapestet, és a város hirtelen egy hatalmas csapdává vált. Több mint 1 millió civil rekedt bent, valamint német és magyar katonák tízezrei. A hidakat lezárták, az utak elvágták a külvilágtól, és a város egyetlen pillanat alatt elszigetelt szigetté vált a háború viharában. Az ostrom első napjaiban még sokan reménykedtek abban, hogy gyorsan véget ér majd. De ahogy teltek a hetek, világossá vált, hogy Budapestért keserves és véres harc fog zajlani. Az utcák csatatérré váltak. A házak falait golyók és repeszek szaggatták, a villamos vonalak megszakadtak, és a mindennapi élet lassan teljesen összeomlott. A lakók többsége pincékbe költözött. Ezek a sötét, nedves helyiségek váltak ideiglenes otthonná családok százai számára. Gyerekek aludtak matrecokon vagy pokrócokon, miközben odafent robbanások rázták meg az épületeket. A levegőben állandóan por és füst terjengett. A víz és az élelmiszer egyre fogyott. Az ostrom azonban nem csak a civilek számára volt kegyetlen. A katonák mindkét oldalon rendkívül nehéz körülmények között harcoltak. A városi harc különösen brutális volt. Minden ház, minden lépcsőház, minden sarok potenciális halálos csapda lett. A harcok gyakran néhány méteres távolságban zajlottak, kézigránátokkal, géppisztolyokkal és kétségbeesett rohamokkal. Budapest különleges földrajzi helyzete tovább nehezítette a helyzetet. A Duna kettévágta a várost, és a hidak kulcsfontosságú pontokká váltak. Amikor a harcok egyre hevesebbé váltak, a német erők sorra felrobbantották a hidakat, hogy lassítsák a szovjet előrenyomulást. A robbanások hatalmas lángoszlopokat vetettek az égre, és a folyó felett lebegő füst sötét fágyolként borult a városra. Az ostrom heteiben Budapest látványa apokaliptikus volt. Égő épületek világították meg az éjszakát, a levegőben állandóan lövedékek süvítettek, és a város egykori elegáns sugárútjai romhalmazzá váltak. A lakók számára minden nap a túlélésről szólt. Az emberek vízért mentek a Dunához, miközben mesterlövészek figyelték az utcákat. A hideg külön ellenség volt. 1945. januárjában a hőmérséklet gyakran jóval fagypont alatt maradt.
A pincékben rejtőzködő emberek kabátokba és takarókba burkolózva próbálták átvészelni az éjszakákat. A fűtés szinte teljesen megszűnt, és sok lakásban a bútorokat is eltüzelték, hogy legalább egy kis meleget teremtsenek. Az ostrom során különösen tragikus sors jutott a város zsidó lakosságának. A gettóba zsúfolt emberek számára az éhezés, a betegségek és az erőszak mindennapos fenyegetést jelentettek. A háború ezen fejezete Budapest történetének egyik legsötétebb időszaka lett. Ahogy a szovjet csapatok egyre közelebb jutottak a város központjához, a harcok még intenzívebbé váltak. A budai hegyekben és a várnegyed környékén heves összecsapások zajlottak. A romos utcák között tankok és gyalogos egységek küzdöttek egymással, miközben a tüzérség folyamatosan bombázta az állásokat. 1945. februárjára a helyzet kilátástalanná vált a várost védő erők számára. Az utánpótlás elfogyott, a katonák kimerültek voltak, és a civilek helyzete is egyre tragikusabb lett. A vezetés végül egy kétségbeesett kitörési kísérlet mellett döntött. Február 11-én éjszaka több ezer katona próbált áttörni a szovjet gyűrűn. A sötétben indultak el a budai hegyek felé, abban reménykedve, hogy sikerül eljutniuk a német vonalakig. A kísérlet azonban katasztrófába torkollott. A szovjet csapatok felkészültek, és a kitörő egységek nagy részét megsemmisítették vagy fogságba ejtették. Néhány nappal később Budapest ostroma véget ért. A város romokban hevert. Hidak nélkül, lerombolt épületekkel, kiégett utcákkal. A lakók lassan előbújtak a pincékből, és szembesültek a pusztítás mértékével. Az ekkor pezsgő főváros egy hatalmas romhalmazzá vált. A háború azonban nem csak fizikai sebeket hagyott maga után. Az emberek emlékezetében mély nyomot hagyott a félelem, a veszteség és a túlélés története. Családok veszítették el szeretteiket, barátokat, otthonokat. A következő években Budapest lassan újjáépült. A hidakat újra felépítették, az utcákat megtisztították, és az élet fokozatosan visszatért a városba. De a romok alatt ott maradt egy korszak emléke, amely örökre megváltoztatta a várost. Budapest ostroma a II. Világháború egyik legvéresebb városi csatája volt Európában. Több mint 100 napig tartó harc, amely katonák és civilek százezreinek életét érintette. Egy történet a pusztításról, a kitartásról és arról, hogy egy város hogyan élte túl a történelem egyik legsötétebb viharát. Ma, amikor a Duna partján sétálunk, és a hidak fényben rajognak az esti ég alatt, nehéz elképzelni, hogy ugyanitt valaha tankok dübörögtek és épületek égtek. De a történelem emléke ott rejtőzik a kövek között, a falakban és azoknak az embereknek a történeteiben, akik átélték azt az időszakot, amikor Budapest lángokban állt.